Szerbusz, hogy a Panika. Panika, Csőri, Napsi, Emmaja, a kis Napsika, meg. Szia, Riki, Riki, szerbusztok, csibészek, hol van a Mimi? Mimi, egy szerbusz, Mimi. Szerbusz, kis csibész, hol vagy? Szerbusz, baba, hol vagy? Hol vagy, papa? Ott a kis bukszíja neki. Igen, szia. Pipike, pipike. Pipi, pipi. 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 Játszik a baba. Játszik. Hol vagy, pipikém? Hol vagy? Jól van. Pipike, hol vagy ez? Jaj, de ügyes! Nagyon ügyes! Jól van, ügyes vagy! Ügyes vagy, Pipike! Ügyes vagy! Ügyes, Pipike! Szép vagy!